Üdvözlök mindenkit, aki itt van, lemezgyűjtőt, lemezgyártót, hát és mindenkit, aki ennek az őrült hobbinak feláldozta az életét. Hát itt fogunk most beszélgetni, fogalmam nincs még, hogy miről, de majd ez úgy is alakul minden esetre. Már a mikrofonaljakat azt gondolom, hogy ha nem is kellőképpen, de úgy eléggé kitárgyaltuk, úgyhogy de hát lemezgyűjtés. Itt van mellettem Kürti Kristóf barátom, DJ Suhaid, Kalóz Records, Demo Cica, gazda, Istvánka, igen, és Nádori Péter, újságíró, zenei újságíró, lemezgyűjtő, mágus. Úgyhogy hát most fogunk beszélgetni a lemezgyűjtésről. Na és akkor, hát bocsánat, Pándi Balázs vagyok, újságíró, zenész, szintén szenvedélyes lemezgyűjtő, Kalóz Records vásárló, ugye? Nem. Nem, jó. Még egy pár ilyen hazugságra azért lehet tőlem számítani. Wave vásárló, de Sanyi, akkor legalább te mondd, hogy igen. Na, tehát a Wave-ben vásárolok, nem a Kalóz Recordsban. És hát az első kérdés, hogy idefele jövet, miközben persze a gulágokról olvastam könyvet, ezért gondolkodtam ezen is, hogy mi lesz itt, és az jutott eszembe, hogy hát én nem nagyon vásárolok új zenéket, amire nem vagyok büszke. Egy részben ez így alakult, de hát azt kérdezném meg itt kedves beszélgető partnereimtől elsőként, hogy mi volt a legutolsó olyan lemez, amit vettetek, ami friss kiadvány, és ami megragadott titeket? Kezdjem én? Aha. A legutolsó lemez, amit vásároltam, ugye korunk rettenetes átkai között az egyik az, hogy mi egy új zene, azt rettenetesen nehéz már megmondani. A legutóbbi lemez, amit vettem, az Neil Young és Promise of the Real, Noise and Flowers, dupla koncert album, ami valamiért egy 2019-es európai turnéjuknak állít emléket. Azzal ragadott meg, hogy rettenetesen furán szól. Ilyen muffled, ahogy külföldiül mondják. Az egész nem mondanám, hogy tetszett elsőre. De ugye ez nem úgy új zene, hogy új zene, mert végül is ez egy tök öreg bácsinak egy 3 évvel ezelőtti koncertje, ahol azért javarészt 30-40-50 éves számokat játszott, de én minden Neil Young lemezt megveszek mindig, úgyhogy ezt is megvettem. De majd következő körben elmondom, hogy vettem olyan lemezt is, amin mostani előadók szerepelnek. Én tegnap előtt adtam le egy rendelést egy internetes lemezboltnál. Nem nagyon emlékszem, mi volt benne. Amire emlékszem, az élmény az, hogy leadtam egy rendelést, ez tisztán megvan. Amit tudom, hogy benne volt, az egy Kenny Dope kislemez box, egy 5 kislemezes valami, amit a Mr. Bongo kiadó kérésére brazil lemezekből csinált, és megvan az a jó szokás a Kenny Dope-nak, hogyha valami remek zenét felfedez, akkor nagyon finoman hozzányúl, és úgymond editálja azt, nagyon jó érzékkel, ez benne volt, de én is rácsatlakoznék a kolléga gondolatfoszlányára, hogy nehéz eldönteni, hogy mi új, meg mi régi. Én ezt akkor eldönteném, minden lemez régi. Tehát minden lemezen szereplő zene a múltban készült, a múltban nyomták ki, és amit birtoklunk, az még a múltban került a kezünkbe is. Tehát már csak az a kérdés, hogy egy lemez milyen régi, de hogy régi, ahhoz szerintem nem fér kétség. Így arról beszélni, hogy most egy lemez milyen régi, lehet, de talán nem annyira előremutató vagy érdekes téma számomra. Akkor révedjünk vissza a múltba. De előtte meséld el, hogy mi volt az a
új lemez, bármi is legyen ennek most a definíciója. Én arra gondoltam, hogy mondjuk ami az elmúlt egy évben jelent meg, és eddig kiadatlan, én így definiálnám, illetve a közelmúltban megírt. Egyébként azért jó ezt, hogy felvetetted, mert igen, nekem voltak olyan lemezeim, ami kijöttek Record Store Day-re, és már 5 éves volt a felvétel, és jópofa módon direkt nem írtuk rá a dátumot, hogy mikor vettük fel a lemezt, de senki nem is kérdezte, úgyhogy... Na, és akkor térjünk vissza arra, hogy mi volt ez a lemez, ami a Neil Youngnál frissebbnek tűnik, vagy frissebb. Több ilyen is van, de azt szeretném kiemelni, én nem értek egyet egyébként azzal, amit a Kristóf mondott egyáltalán. Szerintem ezek baromi érdekes dolgok. Ez az egész újrakiadás kultúra, meg az újrakiadása, meg a remaster, meg a nem tudom micsoda, engem ezek végtelenül foglalkoztatnak, és így nagyon hullámzó érzéseim vannak ezzel az egésszel kapcsolatban. Néha azt gondolom, hogy kár bele a PVC, és ezt egyáltalán nem szabadna csinálni. Néha azt gondolom, hogy tök jó, hogyha a fiatalok is meg tudnak venni minden kibaszott dorszlemezt celósba, de szerintem ezek érdekes dolgok. Nekem van egy 11 éves kislányom, és nyilván azt gondoltam, hogy az majd milyen jó lesz, mikor együtt hallgatunk lemezt, úgyhogy vettem egy Olivia Rodrigo lemezt. Nem tudom, ki tudja, kicsoda Olivia Rodrigo, kérem tegye föl a kezét. Köszönöm szépen. Olivia Rodrigo korunk legnagyobb popstárja, mint akik tudják, hogy kicsoda, nyilván tisztában vannak vele, a többieknek pedig innen üzenem. És kettő érdekes dolog is előállt ezáltal. Az egyik az, hogy tényleg tök jó volt a lányommal lemezt hallgatni, mert nyilván ő fejből tudta az összes számot, ami rajta van, és én is, mivel gyakran autózunk együtt, de akkor is, neki is élmény volt, nekem is élmény volt. Föltettük, végighallgattuk, megnéztük, vigyázunk rá, nagyon szuper volt. A másik, amit zárójelben még megjegyeznék, hogy egy ilyen modern, mai poplemez, amit már azzal a tudattal kevernek, meg masterelnek, hogy ezt ki fogják nyomtatni vinilre is, ez valami elmondhatatlan jól szól. Tehát annyira megütött, hogy úgy ugrik az emberre. Gyönyörű szép, fantasztikus élmény volt ebből a szempontból, és nagyon ajánlom mindenkinek. Kristóf, mielőtt visszamegyünk a hőskorba, egy úgymond időutazást téve, érdekelne, hogy lemezboltosként neked mi a viszonyod az új kiadásokkal? Ugye a Kalóz, hát nem titkoltan használt lemezekkel foglalkozó bolt, javarész, de azért kerülnek be újabb dolgok. Neked miben más a viszonyod mondjuk egy használt lemezhez, mennyire számít az, hogy van egy története nagyon soknak? Az én esetemben például, hogy egy kis kitérőt tegyek, az egy kicsit viszolygok az új lemezektől. Tehát, hogy én szeretem azt, hogyha valamit a kezembe veszek, és van egy története. Volt olyan, hogy 79-ből beleírt az előző tulaja a borítóba, hogyha az Anthony Braxtont és a késői Coltrane-t bírom, akkor vegyem meg. Ha mit tudom én, a Pablo Recordsos dolgokat bírom, akkor ne, és akkor Former Owner of the Record 1979, ugye, hogy kaptam egy üzenetet 4 évvel a születésem előtt. Tehát, hogy ezek is olyan dolgok, vagy mint egy könyvnél, hogy alá vannak húzva dolgok, és akkor olvasod, és tök érdekes, hogy mire használta, vagy miért emelte ki az előző tulaj. Mi a viszonyod neked, illetve akár a vásárlókkal is, hogy mennyire látod, hogy a vásárlók is keresik azért az újabb dolgokat, stb. Mélységesen egyetértek abban, hogy tekintettel az axiomámra, amit Nádori Péter rögtön kétségbe vont, hogy minden lemez régi. Én ezt tartom, ebből következően minél nagyobb történelme van egy lemeznek, annál érdekesebb.
Tehát egy lemez az egy lelet arról, hogy mi volt akkor, amikor készült, mibe voltak azok az arcok éppen, amikor fölvették, mibe volt ez a kiadó akkor, amikor éppen kiadta, mibe volt ez a gyűjtő, amikor éppen ráfirkált valamit, vagy mit tudom én, vagy belecsúsztatott valamit a borítóba, vagy bármi. Tehát igen, ez a lemez azért jó, mert régi, és a története során rárakódnak bizonyos újabb jelentés rétegek, többlettartalmak. Ez az előnye a Spotify-hoz képest, meg ez most nagyon közhelyes, de valójában tényleg így gondolom. Hogy a vásárlókkal mi van? Hát van ilyen vásárló, meg olyan vásárló. A Pál, amikor elhívott erre a beszélgetésre, akkor az első kérdésem az volt, hogy most lemezboltosként hív el, vagy gyűjtőként. Ő még nem sejtette, hogy ezen mi múlik számomra. Mondta, hogy gyűjtőként, mondtam, hogy jó, akkor eljövök. Úgyhogy most a vásárlók, én nem annyira beszélnék, mert majd ők beszélnek magukról, ha elhívják őket egy panelbeszélgetésre. Nyilván van olyan vásárló, aki az újat keresi, az hamar kifordul tőlünk, aki meg a régit keresi, ez meg lehet, hogy jobban odaszokik. Tudnál mondani egy-két példát, hasonlót, mint amit én is mondtam, hogy valami olyan üzenet, stb. Volt benne, vagy egy belső borító valahogy úgy volt kidekorálva, vagy valami olyan dolog járt a lemezhez, és akkor mondjuk ezt kérdezem, mint gyűjtőtől, hogy mi volt-e olyan, ami az volt, hogy na jó, ezt nem rakod ki a boltba, mert ez annyira, nem tudom, beleborzongtál abba, hogy mit találtál, annyira megszólítva érezted magad, vagy ilyen, hogy Tandorit is ide cibáljam, evidencia történetté alakult az, hogy ez a lemez hozzád került, hogy emlékszel-e ilyenre? Nem. De vannak azok a lemezek, amiket így azért rakok el, mondjuk a Mary and the Maoris, mit tudom én, arról már beszéltem valahol, de az tényleg az nagyon megmaradt, hogy egy Hawaiion kiadott, egy ottani szálloda által kiadott lemez, amin a szálloda zenekara zenél, Mary az énekesnő, a Maorik meg a zenészek, ilyen kis ruhákban, meg a megfelelő bőrszínárnyalattal, és keverik a maori folk zenét az angol száz funk soul slágerekkel. Tök jó. Egyébként tényleg jó lemez, van rajta 3-4 funky szám, meg ezek a maori dolgok olyan rettenetesek, viszont tele volt a borító Mérinek az esküvői fotóival, meg a különböző gratulációs levelekkel, és úgy nem csak az esküvőről voltak fotók, hanem amikor megszülettek Méri gyerekei, meg amikor utaztak valami, mit tudom én, hova a férjével. Úgyhogy is szépen összeállt belőle a dolog, meg még írva is volt a hátoldalára, meg mondom még egy pár funky text, hogy elég összeáll, de pont ma reggel, vagy tegnap este posztoltam ki a Kalóz Instagram oldalára egy mi a Love Story-nak a magyar címe? Love Story. Egy Love Story kislemezt, amiben egy magyar levélke volt, valaki adta valakiknek esküvőjük, vagy nem is, csak úgy adta nekik, és akkor úgy eszébe mondta, hogy azt írta, hogy Kálmán, hogy ezt most nektek ajánlom, mert hogy nem hallgattam a zenét, de úgy eszembe jutottatok róla. Igen, szeretitek egymást, ti is, a szerelmetek olyan, mint a mit tudom én mi. Így aranyos keresletlen szavakkal leírta, hogy miért ad egy kis lemezt a barátainak, amit egyébként nem hallott. Szóval vannak ilyenek, ezeket szeretem, de sajnos itt meg kell állítsam a romantikát, mert én az a fajta gyűjtő vagyok, akit azért nem nagyon érdekel ez a tárgyfét is, szóval én úgy kezdtem el lemezt gyűjteni, hogy azt gondoltam, hogy DJ leszek, és láttam, hogy a többi DJ lemezekről játszik, kiszagoltam, hogy hol vannak hol veszik a DJ-k a lemezeket, oda mentem, elkezdtem én is venni, és hát azért vettem, hogy lejátszam őket, nem pedig azért, hogy letérdepeljük eléjük így esténként, és csodáljam őket, úgyhogy az én lemezém általában rendezetlenek, ki vannak húzva a borítójukból, koszosak, karcosak, úgyhogy ez ahogy jaj, tehát van egy pár jópofa dolog, amit tudok értékelni, például ezek, amikről beszélünk, ezek tök jók. Valójában a lemezek nekem használati tárgyak, és ha már nem fog DJ-zni, akkor nem is tudom, hogy biztos megtartok egy pár század, de na. Péter, mesélj olyan találatról, ami nagyon megrezegtette a szívbillentyűidet. Nekem a leges-leges legkedvencebbem ilyenből az egy Alexander Laszlo nevű amerikai
zeneszerzőnek a magánkiadásban megjelent albuma. Ő ilyen B-filmekhez írt zenéket, amennyire ki tudtam bogarászni, és valamikor a 60-as évek első felében, mint annyi mindenkivel előfordul, készített egy konceptalbumot, ami valahogy a jövő világáról szól, ilyen tételekből áll, van hozzá szöveg, hogy mi hogy lesz, meg mit tudom én micsoda. És ebből nekem az van meg, ez egy magyar származású zeneszerző volt, aki ezt a lemezét beküldte a Magyar Rádióba egy hosszú gépelt levéllel, hogy ajánlja a Magyar Rádió figyelmébe, és legyenek kedvesek bemutatni. Le van fordítva az egész kísérőszöveg, tehát magyarul is el van magyarázva, hogy lesz a jövő, és tényleg nagyon, tehát az egész így olyan kedves. És gondolom nem játszották le, hanem ezzel szemben eladták egy használt lemezboltba, ahol nem tudom, aztán valaki megvette, megint eladta, és 30 évvel később hozzám került. De még az jutott eszembe, hogy a másik, amit nagyon szeretek, hogy azért tök jó új lemezeket kiadótól rendelni, nem pedig ilyen bolttól, no disrespect, mert akkor egy csomószor csak tökre késve küldik el a lemezt, és akkor mindig írnak hozzá kézzel ilyen kis üzit, hogy bocs, figyelj, de meg ne haragudj, meg szeretünk, meg tudod mi van, meg mit tudom mi, és az tulajdonképpen azokat én mindig elteszem, és pont annyira hozzáad a lemezhez, mint ezek a találtárgyak. És akkor most rá is térhetünk a hőskorra, amikor még amikor mondjuk még nem volt ennyire, nem tudom, kanonizálva, vagy nem tudom, így ezek a lemezek, hanem pont, hogy inkább használati tárgyak voltak. Én azt vettem észre, hogy most már mondjuk én hozzátok képest azért később, én ilyen 2000-es évek elején kezdtem el vinilt gyűjteni, mert hogy ugye, hogy ez a punk hardcore szubkultúra, amiben én belecsöppentem, ez egy ideig azért ez volt nagyjából, meg a hip-hop, meg pár ilyen tánczenei, vagy ez ilyen elektronikus zenei, vagy ilyen klub zenei stílus, ami még így a formátumot életben tartotta, tehát nem voltak ezek pont ez a 600 színben újra nyomott Doors dolgok, de hogy, tehát ebben a közegben ez tök normális volt, hogy egy turnézó zenekar hoz egy kis lemezt, amit a turnéra adott ki. Viszont hogy azért az eléggé látható, ugye, hogy ez mit tudom én, így felpörgött az elmúlt, nem tudom, már 10-15 éve hallom ezt, hogy jön vissza ez a formátum. Most nagyon jön vissza. De milyen volt mondjuk a 90-es évek, amikor még pont, hogy amikor szinte teljesen kikopott a vinil, és tényleg ilyen kuriózumnak gyártottak mondjuk zenekarok, hogy igen, milyen volt a lemezgyűjtő közösség, hol lehetett beszerezni lemezeket. Hát ugye még a 2000-es években is azért volt csomó lemezbolt, ahol csak úgy le voltak rakva félre, és hogy senki nem meg se piszkálta. Még a 90-es évek legelejéről, vagy 80-as évek végéről megmaradt készletet. Szóval, hogy ti hol szereztétek be azokat a lemezeket, amiket? Hát nekem talán kicsit hasonlóan, vagy párhuzamosan, tehát ezeken a szomorú évtizedeken azért a DJ-zés lendített át, vagy vitt át egy csomó embert szerintem. Tehát én megmondom itt mindenkinek, nem szégyellem, én irgalmatlan mennyiségű CD-t vásároltam, mondjuk tanúi is vannak, úgyhogy meg se próbálhatnám letagadni, és
És egyébként az az elméletem, hogy a 90-es évekbeli, tehát az akkor kiadott albumokat, azokat CD-n kell hallgatni, mert azokat CD-re csinálták, és az tök jó úgy, ahogy van, és ha nyugdíjas leszek, át is fogom válogatni azt a pár ezer CD-t, ami most a gardrób tetején van, és kiválasztom azt a pár százat, ami fasza lesz, és nagyon fogok neki örülni, hogy megvan. De ugye akkor hát ezek a izék voltak, ezek a, nem tudom, underground, meg ezek a boltok voltak, és akkor ott vette az ember a lemezt valóban azzal az elképzeléssel, ami aztán vagy megvalósult, vagy nem, hogy majd ezeket bulikban le fogja játszani. És aztán úgy szépen átmentünk ebbe a revival cuccba, amikor meg megint elkezdték már az albumokat is, meg hát jött ez az egész özönvízszerű izé. Ja, tehát azt mondta Péter, hogy átvészelni a 90-es éveket. Valójában más szempontból meg tényleg egy csoda volt, mert hogy mindenki szabadult meg a lemeztől, iszonyatosan durva lemezeket lehetett fillérekért megkapni, senkit nem érdekelt. A sok lemez volt ugye átállt a CD-kre, vagy CD-kkel kezdte, aki most már lemezezik, mert hogy hát arra volt kereslet. Aztán voltak azok a boltok, én is ezeket ismerem, akik DJ-ket szolgáltak ki, és mivel az új klubzenéket lemezen adták ki, minden klubban alapfelszereltség volt a lemezjátszó, ezért senki nem gondolkozott sokat azon, hogy most miről DJ-zzem, mert hát lemezről kellett akkoriban DJ-zni, és akkor ez így alakult, és akkor ez a formátumot is tovább éltette. Másrésztről pedig, amiket a 90-es években, főleg 90-es évek elején kiadtak, még mainstream dolgokat, azokat már olyan alacsony példányszámban adták ki, hogy azok érnek ma gyakorlatilag a legtöbbet, amiket, mit tudom én, 91 és 94-5 között adtak ki. Úgyhogy ebből a szempontból is egy ilyen kitüntetett, vagy ilyen kegyelmi időszak volt a mai lemezgyűjtő szemmel visszatekintve, mert ha akkor bezsákoltad, akkor most nagyon boldog lehetsz és vigyoroghatsz a tükörbe. És tényleg hát a mai lemezárakhoz képest, tehát ma az egész átment már egy ilyen fétis per műtelt kereskedelem kategóriában, ami szerintem borzasztó, de mit tudom én, nyilván rejt üzleti lehetőségeket, nem úgy, mint a 90-es években. Úgyhogy én ezzel köszönöm. Jó vagyok, akkor is jól voltam az akkori helyzettel, meg most is ezzel. Most nem kezdenék el szerintem lemezt gyűjteni. Mit szóltok a kazetta, mint formátum visszatéréséhez? Tök jó, mert olcsó megcsinálni, bár nyilván itt most éppen ilyen fura átmeneti időszak van, hogy mégsem olcsó, de alapvetően az, és ugyanazt kínálja, mint a 80-as években kínálta, amikor az underground zenekarok, tehát egy bizonyos vonal alatti anyagi lehetőséggel, kapcsolati tőkével rendelkező formációk nem kaptak lemezszerződést a kiadóktól, ezért fogták magukat és elkezdték megcsinálni saját kazettáikat. Ma ugyanezt látom, a lemezgyártásra hónapokat kell várni, vagy évet, egy kiadó pont a napokban írt nekem levelet, hogy nem is egy kiadó, egy terjesztő, aki egyébként kiadó is, hogy 40%-kal drágult egy év alatt a lemezgyártás költsége, lehet, hogy kamázott, hogy megindokoljon valamit, de nem tudom, mennyien bólogatnak most ott a háttérben, de hogy tény, hogy egyre drágább és egyre nehezebb hozzáférni, ilyenkor felértékelődik az, amihez könnyű hozzáférni és olcsó. Tök jó, hogy jönnek be gimnazisták, megveszik a kazikat, tök normális áron vannak, kivéve. Szóval már valaki a kazettából is pénzt akarnak csinálni, mint az elmúlt héten kiderült. Nem lát, igen. Majd vegyetek, ott van egy pár limitált Johnny Drámánál, megkéri az árát, de valószínűleg érdemes beruházni. Szóval én örülök a kazetta visszatérésének, mert ugyanúgy a kazetta azért tér vissza, mert szükség van rá. Mondjak valamit én is a kazettáról? Igen. Én egyetértek, nekem van egy új kazettám, a Jesus and Mary Chain legutóbbi albumát kazettán vásároltam meg, mert úgy éreztem, hogy ez így jó. Tehát, hogy ez a két dolog passzol egymáshoz, és tényleg. Egy dolog, amit nem említettetek a kazettával kapcsolatban, és szerintem fontos aspektus, az az, hogy minden mellett a posta költség is iszonyatosan megugrott, ugye?
ami szintén egy olyan tényező, ami elveheti az ember kedvét attól, hogy lemezeket rendeljen a világ túlsó feléről, meg ugye most bejött újabban a vám is. Nálatok mennyire, nem tudom, mint gyűjtők, mennyire nem tudom, vette el a kedveteket arról, hogy mondjuk a Discogson keresztül rendeljetek. Én tavaly évvégén, decemberben döbbenten vettem észre, hogy egész évben egy darab lemezt nem rendeltem, mert mindig az volt, hogy beraktam a kosárba, és hozzáadta a shipping, meg a tax, meg minden, és ugye ezt már automatikusan felszámolja, és akkor a nem tudom, 50 eurós lemezből lett 110 euró kb. Úgyhogy tehát nem tudom, hogy ti tapasztaltatok-e ilyenfajta elkedvtelenedést, mint amit most én itt felvázoltam a saját esetemben. Nyilván erre az egyszerű válasz az, hogy nem a kedvem ment el, hanem ezt nem lehet finanszírozni. Természetesen, de egyébként sokkal jobb. Tehát ez egy hülyeség amúgy, amire így rácsúszott szerintem. A gyűjtőt challenge-elném egyébként. Én nem gondolom, hogy én gyűjtő vagyok, meg szerintem ti se. Tehát ti is azért vesztek lemezeket, hogy meghallgassátok. Én biztos. Az, hogy fölteszed a polcra, és nem dobod ki, attól még nem leszel szerintem gyűjtő. Na mindegy, az definíciós kérdés alapvetően. De hogy így a zene és a lemezek iránt elkötelezetten érdeklődő közösség, az így kollektíve rácsúszott erre, hogy ott van a világ legnagyobb lemezboltja, minden lemezt meg tudsz venni, ha rászánod a pénzt, de ez egy betegség, tehát ez rossz. Ez nem is erről szólt az egész. Teljesen olyan. Hát ha tudnám, hogy az milyen, ezt akkor szíves mikrofonba is. Azt mondtam, hogy olyan, mint az internetes pornó. Én pedig azt mondtam, hogy ha tudnám, tehát hogy az milyen, akkor biztos helyeselnék. Szóval, hogy na, tehát, hogy azt kezdtem mondani, hogy ez egy hülyeség, tehát erről le kell szokni. Nem, ez nem is erről szól. Arról szól, hogy elmenjél helyekre, ott emberekkel beszélj, még akkor is kurva drága, hát mindenképpen hova jutott ez az egész világ, tényleg onnan, hogy 150 forintért lehetett a tényleg legjobb Percy Faith lemezeket Budapesten megvásárolni. Hova jutottunk? Tehát nem működik. Le kell róla szokni. Le. Nagyon szépen szeretnék mindenkit megkérni, aki itt van, hogy ne használja a Discogsot, csatlakozva itt a többiekhez. Kivéve a Kalóz Records oldalát természetesen, hát ugye ott onnan nagyon jókat lehet rendelni, és jó áron. Igen, tehát nincs vám, nincs posta, ugye? Nem? Tehát posta van, igen. De menjetek inkább be. Én még ahhoz szeretnék csatlakozni, most, hogy elmondtam, hogy milyen tök jó, hogy van például egy ilyen esemény, ahol lehet találkozni a kiadókkal, és ott lehet turkálni a lemezek között, és meg lehet venni a jókat. Most azt is elmondom, hogy csatlakozva és fölidézve azt, amit néhány perccel korábban mondtál, hogy undorodsz az új lemezektől, még ehhez ezt szeretném egy kicsit tekerni. Tehát én pár évvel ezelőtt hirtelen ötlettől vezérelve elkezdtem a lemezeimet úgy rendezni, hogy időrendbe. És úgy mennek végig a polcon a 60-as, korai 60-as évektől kezdve, értelemszerűen napjainkig, éven belül ABC rendbe, és döbbenetes látni, hogy a 70-es, 80-as években, amikor a hanglemez igazán tömegtermék volt, akkor egy ilyen polcra fölfér, mit tudom én, 50 lemez kb. Mindegyik gyönyörű, mindegyiken látszik, hogy olyan gépeken csinálták, amiken hanglemezek millióit állították elő folyamatosan. A papír
A borítópapírja pont olyan vastag, ami ahhoz kell, hogy legyen, hogy tartson, de ne legyen fölöslegesen drága. Nem 180 grammos, én nem tudom mire van préselve, hanem szintén annyira, hogy ne szakadjon át a barázda a másik oldalra, de egyébként ugye a nagy cégek spórolni szeretnek, nem pazarékolni, azt akartam mondani, hogy baszni a pénzt. Tehát ott az, hogyha egy egész kicsit tudsz fogni azon egy 500 000 példányban kinyomott lemeznél, hogy mennyibe kerül, hát az nagyon-nagyon sok pénz. És akkor megyünk előre, és eljutunk a 2010-es évekig, ahol minden lemez, a borító, a nem tudom mi, minden ilyen vastag, ugyanakkor a helyre, amire fölfér a 80-as évek elejéből 50 lemez, ebből fölfér, én nem tudom, 35, se, mindegyik. Hol van a környezettudatosság? Tehát kitalálta ezt az egész izét, hogy vastag PVC-re kell nyomtatni a lemezeket, ezt kitalálta ki, és miért? És miért nem tudnak egy olyan nyomdát találni, ahol normális méretű, most vastag a papír, de legalább hajlik. Hagyjuk már egymás békén. Az Olivia Rodrigo lemez az nem ilyen, az pont olyan, mint a 80-as évekbeli lemezek, az egy teljesen normális lemez. Van neki borítója, van belső borítója, nem 180 grammos, és mégis tök jól szól. Rent over. Hát a környezettudatosság az a használt lemezekben van, ugyebár. Igen. Köszönöm. Milyen témákkal készültél még, Péter, mert nagyon tetszett ez a felvetés. Hát igen, most jó lenne mondjuk, ha egy kiadótól is valaki itt lenne, de nincs itt, vagy hát itt van, csak te is készültél egy témával, ne haragudj, Kristóf is készült egy témával, ami pedig úgy hangzik, hogy... A minap elmentem egy gyűjtőhöz, mert el akart adni a lemezeit, én elmentem hozzá, szóba elegyedtünk, elejtett olyan megjegyzést, hogy hát ez az életem volt valamikor. Hamar kipuhatoltam, hogy hát szintén zenész volt az illető, ráadásul egy dobos. És rengeteg, vagy mondta, hogy 30 000, vagy mit tudom én mennyi előadás kötődik a nevéhez, vagy mint szerző, vagy mint közreműködő, stb. Az a lényeg, hogy elkezdett beszélni a régi időkről, találtunk rengeteg kapcsolódási pontot. Már az volt a vége, hogy régi fényképeket mutogatott nekem, hogy mondjam meg, hogy az ki rajta, mert próbált tesztelgetni, mert látta, hogy mit tudom én, erre kapható vagyok. Az volt a csúcs egyébként, hogy mutatott egy gyerekkori fényképet, a Balatonnál volt, és 3-4-6 éves gyerek volt rajta, és megkérdezte, hogy na, ezek kik? Hát mondom, azt meg honnan tudjam. Mondja, na, ez a bátyám. Aha, kösz. Akkor mondom, ott az vagy te. Igen. Na, de ki a harmadik? És így ránéztem arra, tényleg az volt a legkisebb gyerek. És azt mondtam, Fenyő Miklós. Csávó beszart, mert tényleg Fenyő Miklós volt ez. De nem ez a lényeg, hanem az, hogy az ember beszélt órákon keresztül, miközben a két macska lent várt a kocsiban, de szerencsére vannak annyira szobatiszták, hogy ezt így meg tudták oldani. A régi időkről, arról, hogy ő milyen, kiket ismert, kivel, ki hogy szopott le kit, hogy kinek volt a száján, mindegy. Nagyon-nagyon jó sztorikat mondott, 70 fölött volt az arc, de úgy beszélgettünk el, mint hogyha őség is panok lennénk, és ő feltette azokat a kérdéseket, hogy és ismered el, és akkor mondott egy nevet, és akkor vagy ismertem, vagy nem. És az volt az érdekes számomra, amiért az egészet idehoztam, hogy az által tehát a legjobb zongorista az országban. A legjobb dalszerző az országban. És ott helyben ott volt már a kezemben az okostelefon, és ütöttem be a neveket, amikről ő szuperlatívuszokban beszélt, én pedig nem ismertem. És arra jöttem le, hogy se az ország legjobb zongoristáját, se az ország legjobb dalszerzőjét. Az ország legjobb dalszerzőjéhez egyetlen egy kiadvány fűződik a Diszkok szerint, azt is Csehszlovákiában adták ki, egy válogatás lemezen egy darab szám. Az ország legjobb zongoristája, Késmárki Marika 2 kislemezén zongorázott, meg még talán valamin, és azon a 2-n is csak azért, mert a Késmárki Marikákon, mert Késmárki Marika férje volt a csávó. Na most itt akarom feldobni a diót, talán leesik, hogy mi lemezeket gyűjtünk, de valójában a lényeg
lemaradt a lemezekről. Tehát tök jó lemezeket gyűjteni, de ahogy Andy Votel egy Puskás Krisztiánnak adott kvartos interjúban elmondta, hogy őt azok a lemezek érdeklik, amik nincsenek fenn a YouTube-on, én ezt tovább görgetném azzal, hogy nem is tudom, hogy fogalmazzam meg, hogy engem azok a lemezek érdekelnek, amik nem léteznek, de valójában tényleg az van, hogy ha a zenére vagyunk kíváncsiak, és az egész lemezgyűjtés dolog erről szól, hogy szeretjük a zenét, és kíváncsiak vagyunk a jó dolgokra, akkor az a rossz hír, hogy a legtöbb jó dolog sosem találkozott lemezzel. Ezt nem tudom, hogy erről lehet-e tovább beszélni, ha lehet, akkor próbáljátok meg. Hát én annyival egészíteném ki, hogy például ez egy friss fejlemény az életemben, hogy ugye a képzőművészet engem nagyon érdekel. Ez például egy, nem tudom minek lehet mondani, egy performance. Kürti Kristóf, sikítok miközben esik az ernyő, 2022 vegyes technika. És például nagyon sokáig lehetett tudni, hogy Frey Krisztián, az Iparterv csoport egyik jeles képviselője, próbálkozott Svájcban konkrét zenével, és én pedig összebarátkoztam Tandori Dezső gyerekkori barátjával, Márfi Albinnal, és kiderült, hogy ő egyébként nagyon jóba volt Frey Krisztiánnal is, és hát kiderült, hogy ahogy beszélgettünk ezekről a dolgokról, hogy nála bizony van egy szalag, amin Frey Krisztián konkrét zenei felvételei vannak, úgyhogy most megyek is hozzá, amúgy is mentem volna Tandori Dezső véget, de hogy most fogok majd hozni egy szalagot, és hát azon fogok dolgozni, hogy elérhetőek legyenek Frey Krisztián konkrét zenei felvételei. Visszatérve ez a csókához, a doboshoz, nem tudom ki, de valaki bejött a boltba, talán Káosz kapitány volt, talán valaki más, és elkezdett beszélni arról, hogy a 60-as évek végén a Mátyás templomban volt egy koncert, Beat Misének hívták, ha valakinek ismerős, nyújtsam el föl a kezét. Beat Mise, 67. Igen, akkor lehet, hogy veled beszéltük, nem tudom. Nem. Tomanek, megvan? Na, ez a Beat Mise, ez valami nagyon fura dolog volt, egy filmet készítettek belőle, volt egy Abonyi Beat Mise, tisztelt az abonyiaknak ott, és volt egy, amit a Mátyás templomban adtak elő, nem tudom, hogy 67 vagy 68, ez a csóka dobolt benne, és ebből készült egy 30 perces film, amit állítólag egyszer a Duna TV leadott, de nyilván rákerestem IMDb, meg mit tudom én, semmi, Discogs nyilván semmi. Ilyen interjúkban emlékeznek meg róla, mint szöveg, hogy ez volt, ez létezett, és most ezt próbálom kipiszkálni, mert nem tudom már, hogy kivel beszélgettem erről, mit tudom én, 1-2 évvel ezelőtt, de azt mondta, hogy az brutális volt, ilyen David Axelrodot emlegette az illető, hogy nagyon durva volt. És most ez a csóka csak annyit mondott róla, hogy nagyon polgárhukkasztó volt, nagyon radikál volt, már zeneileg, meg témaválasztásilag, meg mit tudom én, így attitűdbélileg, vagy ahogy neki mentek a beat zenészek egy misének, és hogy ott kicsit ott lamentáltat, hogy ezt hogyan engedték be a Mátyás templomba. Nem tudom, de borzasztóan érdekel, és most work in progress, a csávó 2 naponta ír nekem SMS, hogy rajta van a dolgon, már megvan a DVD, amire rá van írva, csak nem tudja, hogy az hogyan juttassa el hozzám a távolból. Mondtam, hogy V-transfer, meg ilyenek leterelt, hogy van neki mit tudom én, Kia, és majd ez megoldja. Szóval, hogy ilyenek vannak. És tök jó, ha ez majd egyszer lemezre kerül. Szóval a lemez egy ilyen mankó, hogy részesülhessünk abból, amiből egyébként nem részesülhettünk, hiszen tök kevés olyan lemezünk van, aminek ott voltunk a lemezfelvételén, tök kevés olyan koncertfelvétel van a polcunkon, gondolom, amin ott csápoltunk az első sorban, ezért jó a lemez. Van ehhez hozzáfűzni valód, sztorid? Biztos lenne sztorim is, de inkább challenge-elni szeretném a filozófiai megközelítést. Tehát ugye abból, amit az előbb mondtából, az következne, hogy de ha ez a felvétel meg lesz, és mondjuk készül belőle egy lemez, akkor ettől automatikusan átsorolódik abba a kategóriába, ami már nem is olyan érdekes, hiszen ami igazán érdekes, az nincs meg lemezen. Nagyon jól mondod. Ez egyrészt egy gyönyörű szép gondolat, másrészt nettó sznopság. Tehát szerintem attól, hogy valami megvan lemezen, attól az még lehet jó, vagy lehet nem jó, vagy lehet ilyen szempontból érdekes, amolyan szempontból nem érdekes.
azoknak a dolgoknak, amik megjelentek lemezen, és mondjuk több ember meghallgatta őket, azoknak egy fontos tulajdonsága lehet, nekem sokszor fontos, hogy azok ugye tudják formálni a kultúrát. Ami elment ilyen vagy olyan okból, beesett az idő padló rései közé, az meg nem tudja formálni a kultúrát. A kedvenc használt lemezboltomba beszereztem pár héttel ezelőtt a Beatles for Sale című albumnak egy tök eredeti mono angol verzióját, csupa olyan számmal, amit nyilván nagyon sokszor hallottam, de egyszer se hallottam abban a verzióban úgy megszólalni, ahogy azok hallották, akik legelőször hallották. És az szerintem egy tök érdekes élmény, nem kell nyilván túlizélni, túl habosítani a dolgot. Baromi érdekes különben abban a szempontból, hogy mikor megszólal, akkor úgy érzed, hogy Jézusom, mi ez a dinamikátlan fos. És az első szám közepére pedig ugyanúgy, mint amikor egy filmet nézel, már benne vagy a világában, és már el se tudod képzelni, hogy valami máshogy szólhatna, mint ahogy ez szól, és szerintem ezek érdekes dolgok, és nyilván ettől még baromi érdekesek ezek a nyomozások is, meg baromi érdekesek azok a dolgok is, amikről már csak az emlékei vannak meg, és soha nem lesz meg a felvétel. De azért a lemezeket én nem dobnám ki. Nagyon-nagyon szép gondolat. Én se dobnám ki. Valójában ez egy skála, tehát hogy mi mennyire érdekes. Nagyon-nagyon érdekes a Beatles for Sale lemeze. És egyre érdekesebb az, ami még nem került lemezre, de már tudunk róla, és még az is lehet, hogy lemezre került. Tehát nyilván én sem fogom kidobni a gyűjteményem, és elkezdem helyette gyűjteni azokat a lemezeket, amik nem léteznek. Ez botorság lenne, és egy elég nehéz vállalkozás. Ezt erre nem neveznék be. De valójában tényleg, hogyha komolyan veszem azt, amit mondtam, hogy ez az egész lemezezés, ez egyfajta archeológiai dolog, hogy a múltnak bizonyos nekünk tetsző momentumait, vagy motivumait, vagy gondolatit, vagy érzéseit beépítjük a saját világunkba a lemezek segítségével, és ez tényleg egy múltban kurkászós, értékkiemelős, felemelős, leporolós, helyretevős dolog, akkor számomra valóban nagyobb érdekességi faktort képvisel mondjuk egy ilyen beatmis, és kiderül, lehet, hogy tök rossz a beatmis amúgy, szóval ha én még nem hallottam. De ha mondjuk kiderül, hogy tök jó, hát akkor ez nekem nagyobb sztori, mint megvenni a For Sale-nek a mononyomását. És nem kisebbíteném a dolgot, csak számomra ez érdekesebb, és még ez is a lemez körül forog, azzal a sajátosságával együtt, hogy nem került lemezre, hiszen a lemezgyűjtés kontextusában is lehet róla beszélni, és ki tudja, lehet, hogy egyszer lemezre kerül. Felhoznék egy teljesen más témát, ugye most már, hogy megyünk ki a koronavírus járványból, és nyilván most már mindenkinek a könyökén jön ki amúgy is, de azért engem érdekelne, hogy mennyire változtatta meg a lezárás, mennyire változtatta meg a ti hozzáállásotokat, vagy nem tudom, mennyire változtatta meg bennetek rejlő gyűjtőt, mert ez azért merült fel bennem, mert hogy eszembe jutott ma reggel készülődvén, vagy délben, hogy van egy barátom, aki zenekaroknak pólókat gyárt, és ebből él nagyon sok nagy zenekarnak is, és mondta, hogy hát ugye kérdeztük, hogy na és akkor most a lezárások, hát nincsenek turnék, zárva vannak a klubok, hogy akkor most biztos bedöglött ez az egész, és mondta, hogy dehogy, hát neki életében nem volt ennyi megrendelése, mert hogy minden zenekar ilyen-olyan limitált támogatói akármilyen pólókat gyárt, és hogy tehát gyakorlatilag az, hogy az egyik szektorból elvonódott egy csomó pénz, az valamelyest úgy tűnik, hogy azért felbukkant máshol. Tehát, hogy az a pénz, amit az emberek mondjuk koncertbelépőkre, meg nem tudom, berugásra költenek egy élő zenei rendezvényen, hogy az úgy, nem tudom, az megmaradt, és elkezdtek nagyon sokan rendelgetni pont ezeket a meg limitált ilyen-olyan támogatói cuccokat, de hogy nálatok ez mennyire alakult át mondjuk az a forrás, amit
előtte szórakozásra, vagy hát előtte, vagy igen, a koronavírus előtt mondjuk szórakozásra költöttetek, mennyire fordult, tehát mennyire vettétek észre, hogy mondjuk elkezdtetek jobban a gyűjtésre még több forrás mondjuk átcsoportosítani? Válaszolok Péter helyett is. Mert hogy az a fura helyzet, hogy két különböző pályát jártunk be ezzel kapcsolatban, ha jól láttam, de majd kiigazít, ha nem. Az egyik az az, hogy hát én mint lemezboltos azt látom, hogy az emberek sokkal több lemezt vesznek azért, mert nem mehetnek koncertre, nem mehetnek nyaralni, több pénz marad, nem mehetnek bulizgatni ide-oda, de még étterembe is alig-alig, tehát felértékelődnek az otthoni elfoglaltságok, a lemezhallgatás pedig idés esetben pont ilyen, vagy egyáltalán több otthoni idő lett, és akkor minden, ami oda dedikált tevékenység és élvezetet nyújt, az akkor egy kicsit szárba szökött, tehát az emberek több lemezt vettek online, meg offline is, hogyha éppen szabad volt boltba menni. Ellentétben én, mint gyűjtő, én majd, mert hogy említettem, hogy én a DJ-zés vezérel, vagy által vezérelve kezdtem lemezt gyűjteni, én majdnem abba hagytam a gyűjtést is, meg a DJ-zést is, majd nem volt hol lejátszani őket, hát akkor most minek vegyek, tehát az érdeklődésem apadt el a lemezek iránt sajnálatos módon. Mérges voltam magamra emiatt, nem gondoltam, hogy ez így jól van, de mivel így alakult ki az én ügyem, mit tudom én 20 éve, hogy megyek a bulikba, kell az új, unom azt, ami van, tök jó, de kéne még, megyek utána. Szóval kicsit kiderült, hogy engem valójában nem a zene érdekel, hanem az, hogy az emberek ott csúlyogassanak, meg bugizzanak előttem. Ha ez nincsen, akkor leszarom a zenét. Ezt nagyon sajnálom, hogy ez kiderült rólam, nem tekintem magam emiatt jobb embernek, épp ellenkezőleg, de ez kiderült, ellentétben Péter, azt láttam, hogy neki ment a lemezgyűjteménynek, elkezdte brutálisan kiszelektálni azt, ami nem kell neki, elkezdett vele többet foglalkozni, hozott be, vitt, jól mondom? Igen, azt nem tudom egyébként, hogy ez mennyire kötődik, de valószínűleg egyébként igen, ahhoz, hogy többet volt az ember otthon, óhatatlanul. Én pont elkezdtem nagyon fókuszálni a zenehallgatásra, és elkezdtem nagyon szigorúan átnézni az otthon levő dolgokat azzal a szemmel, hogy mi az, amit el tudok még képzelni, hogy életembe fölteszek legalább kétszer. És amit nem tudok elképzelni, azt mind beviszem a Kristófhoz. Nyilván hozok is el helyette, de nem tudom, ez megint ez mutatja azért a dolognak tehát, hogy ez egy komoly addikció azért, amit nem érintettünk, és nem is kell. De nekem vannak ilyen szabályaim, tehát biztos sok mindenkinek van ez az IKEA-s izéje, amin ilyen négyzetes polcok vannak, abban van egy fak, nálam abba a faknak az egyik felébe vannak bizonyos fajta lemezek, és a másik felébe rakom mindig az újakat. És addig nem veszek, nem rendelek, nem csinálok semmit, amíg ott nincs hely. Mikor van hely, akkor elkezdem megint, és ugye onnan úgy lehet kikerülni, hogy azt legalább egy párszor meghallgattam azt a lemezt. Tehát polcra már nem veszek semmit, mert az is hülyeség. Haló, ja. Ha jól tudom, neked egy jukeboxod is van otthon. Mesélnél erről, vagy mondd azt, hogy nincs, ha nincs. Van. Kétségtelenül van. Nem annyi, mint Fenyő Miklósnak, mert csak egy, de a nagyon-nagyon-nagyon aranyos családomtól kaptam az 50. születésnapomra. Igen, meg tudom erősíteni. Tehát akkor most már mindenki tudja. Kurvára ajánlom mindenkinek van. Egyébként. Az egyik legjobb dolog a világon. Viszonylag sok helyet foglal, rohadt nehéz karban tartani. Viszont ha az ember óvodás gyerekének jönnek látogatóba más óvodás barátai, vagy bárki más jön, akkor azonnali ilyen icebreaker, tehát rögtön van miről beszélni, rögtön ki lehet próbálni.
jukebox nagyon nagy előnye, hogy gyakorlatilag mindent kibír. Tehát bele lehet rugni, lehet tologatni a lakásban, össze-vissza. Rohadt hangos tud lenni, hogyha fölhangosítják. Ez olyan, mint én eddig. Van rajta sztereó-monó kapcsoló. Na igen. Kulturált emberek részére. És ugye előző tulajdonságaiból következően, tehát a G pluszos kislemezeket röhögve viszi, és csodákat tud előállítani belőlük. Nyilván az enyém az nem egy ilyen rettenetesen kiglancolt, borzalmasan drága cucc, hanem egy nagyon aranyos srác által nagyon aranyosan és költséghatékonyan felújított valami, de tényleg őszintén ajánlom. Saját tapasztalatom, hogy a jukeboxba gyártott lemezek tényleg, mint hogyha strapabíróbbak lennének. Van egy 50-es években gyártott arany címkés Sun-Ra kislemezem, illetve 2 is, és hát az egyik az eléggé úgy néz ki, mint egy vágódeszka, és gond nélkül nagyon szépen szól, gyönyörű mélyei vannak, stb. Kristóf, mit gondolsz a jukeboxos kislemezekről? Nem nagyon tudom, nekem nincsen egy jukeboxos kislemezeim, azt hiszem. A jukeboxos kislemezt arról lehet megismerni, már ugye meg lehet ismerni arról, hogy nagy luk van benne, az amit azért van nagyon sok jukeboxos kislemezem. Azért van a nagy luk, hát nyilván nem mindegyik járt jukeboxban, de eleve a nagy luk az azért van, mert ugye a jukebox úgy működik, hogy van egy ilyen tüske, nyilván nem mindegyik így működik, de az enyém így működik, van egy tüske, ami egy kúpban végződik, és hát arra így azért úgy alapvetően rádobjuk a lemezt, és akkor az levezeti. És ezt nyilván a pici lukkal sokkal nehezebb lenne megcsinálni, tehát ennek ez a technológiai oka, legalábbis az én megfejtésem szerint. Azokat a kislemezeket, amik pedig hónapokat vagy éveket töltöttek jukeboxban, azt pontosan arról lehet megismerni, hogy úgy néznek ki, mintha nem lenne rajtuk barázda. Tehát a fénytörése is más, ilyen világos szürke, és tényleg úgy néz ki, mint amit így... És tényleg az a vicces, hogy az esetek legnagyobb részében ezeket még tök jól le lehet játszani. Nem mindig természetesen, de próbát mindenképp megérnek. Kösz. Hát én azt gondolom, hogy lassan az időnk végéhez érünk, ugye? Tehát én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok új információval gazdagodtunk, mindannyian. Ismét egy csodálatos kora délután tölthettünk baráti hangulatban, és hát akkor azt tudom csak tanácsolni, hogy mindenki nézze meg az itt kivonult kiadókat, támogassuk őket, támogassuk a lemezboltokat, szeressük egymást, szeressük magunkat. Igen. És minden csak ésszel. És hát a zenészeket, igen, a PayPal-om, Balázs Kukac. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok! Köszönjük! Köszi.